Na, sziasztok! Itt van a motor, meg itt van a doboz, de mintha a kettő közül valami hiányozna. Ez a doboz nem akar itt maradni a levegőbe. Szóval kell csinálnom egy tartókonzolt hozzá. Már korábban a feleségem ezelőtti motorjához, a KV RKF 125-höz is csináltam egyet, ehhez teljesen másmilyen kell. Nyilván vehetnénk is egyet a boltba, de a legolcsóbb, amit találtam, az 40 000 forint. Én meg olyan 2-3 ezer forintnyi alapanyagból meg fogom csinálni. Hogy hogyan, azt lépésről lépésre megmutatom ebben a videóban, úgyhogy ha érdekel, akkor tarts velem ma is. Először is le kell venni az ülést, hiszen itt alatta van a hely, ahova fel lehet csavarozni majd a konzolt. Ez a két csavar, ez igazából egy ilyen gyári utaskapaszkodónak a tartó csavarjai. Ehhez a motorhoz az előző tulajdonosa, aki újonnan vette, nem kérte valószínűleg ezt az utaskapaszkodót, mert ehhez nem volt gyárilag, de mindegy, ide lehet majd felrögzíteni. Itt az ülés oldalán egyébként van is egy ilyen kis kiképzett hely, ez a kis műanyag fedél takarja, úgyhogy itt majd ki tud férni a tartókonzolnak a felcsavarozott vasanyaga. Na és már itt a műhelyben, mielőtt belekezdünk a munkába, megmutatom, hogy mi kell hozzá, illetve nyilván más alapanyagokból is el lehet készíteni egy másfajta konstrukciót, de amit én kitaláltam, ahhoz ezek az anyagok szükségesek, már beszereztem korábban, illetve hát nagyon kevés dolgot kellett venni, mert szerencsére több minden volt itthon. Volt itthon például ez a 80x5-ös lapos vasdarab, ez pont elég lesz ahhoz, hogy oda az utaskapaszkodó rögzítő csavarok alá való ilyen lapos részt ebből elkészítsem. Múltkor egyébként ebből egy ilyen hegesztőpisztoly tartó állványt készítettem a plazmavágóval, arról is van videó. Ezen kívül, ami még volt itthon, az ez a 20x20-as kis zárt szelvény, 2 mm-es falvastagsággal, ebből van még hát összesen több mint 1 méter, ez bőven elég lesz ehhez. Ez még abból maradt, amikor a feleségem korábbi motorjához készítettem a KV RKF 125-höz a doboztartó konzolt, arról is van videó, azt is meg tudod nézni, hogyha esetleg olyan motorod van, meg egyébként valójában ezeket a videókat én nem azért csinálom, hogy pont konkrétan ehhez a motortípushoz való konzol készítését megmutassam, nyilván ez is egy szempont, de én azt gondolom, hogy ha másmilyen típusú motorod van, akkor is tudsz ötleteket meríteni egy ilyenből, hiszen igazság szerint mindenféle motorhoz hasonlóan kell elkészíteni egy konzolt, azzal a különbséggel, hogy az adott motoron lévő rögzítési pontok, rögzítési lehetőségek figyelembevételével kell a szerkezetnek az alakját megtervezni. Na de a lényeg, hogy amit viszont vennem kellett, mert már ez nem volt itthon, ez egy 25x3-as lapos vas, ebből lesz majd az a keresztirányú átkötés, amit átfúrva fogja majd tartani a doboztartó platinit. Meg ezen kívül vettem, itt van egy kis zacskónyi cucc, van benne néhány ilyen 20x20-as zárt szelvénybe való végdugó, hogy nyilván azért, hogy majd ne maradjon szabadon az anyagnak a vége, ne tudjon bejutni a nedvesség. Vettem az Obiban 4 darab ilyen rozsdamentes anyagú csavart, magának a konzolnak a motorhoz való rögzítéséhez, viszont megfelelő méretű alátétet sajnos nem találtam rozsdamentesbe, úgyhogy az egyelőre ilyen horganyzottból lesz megoldva, aztán ha esetleg a jövőben találok, akkor majd kicserélem. Ezek meg ahhoz kellenek, ezt majd mutatni fogom, hogy ott a gyári rögzítő csavarok, azok speciális alakúak, és ott lesz egy bizonyos
magasságú hely, amit át kell hidalni néhány alátéttel, ahhoz ezekre szükség lesz, majd ezt mutatom, amikor eljön az ideje. Ez az egész 3000 forint alatt van, még akkor is, hogyha beleszámítom a hegesztőanyagot, az áramot, meg annak a fél deci festéknek az árát, amivel majd le fogom fújni feketére. Úgyhogy én azt gondolom, hogy ezzel érdemes foglalkozni, hiszen itt több 10 000 forintot lehet megspórolni, hogyha megcsinálod magadnak. Na, egy első körben készítettem egy ilyen sablont. Ez arra szolgál, hogy ezt fogjuk felrajzolni erre a lapos vasra, és ebből 2 darabot kell készítenünk. Ez lesz az a lapos vasrész, amit hozzá fogunk rögzíteni a motornak a vázához, és ez tartja majd magát a tartókonzolt. Ezt egyrészt olyan ívesre vágtam le, hogy oda illeszkedjen abba a műanyag burkolatnak az ívességébe, ahova illeszkednie kell, meg feljelöltem már rá a 2 furatnak, a 2 csavarnak a középpontját, hiszen ebben a 2 pontban ki kell majd fúrni ezt a lapos vasat, hiszen azokon a furatokon keresztül lehet majd átcsavarozni. És amint látod, ennek ez az oldala és ez az oldala nem párhuzamosak egymással, ugyanis ez a rögzítési pontnak a 2 csavarja, az tulajdonképpen a motornak a hoztengelyével nem párhuzamos, ezért itt egy kis bizonyos szöget kell adni ennek a vasnak, hogy utána ez a felszerelt konzolra a ráhegesztett zártszelvények a motor hoztengelyével párhuzamosan tudjanak majd hátrafelé nyúlni. Most az jön, hogy felrajzoljuk a vasra, 2 ilyet kell kivágni, és akkor plazmavágóval kivágom, a lekerikítéseket meg majd a köszörűvel megcsinálom. Persze természetesen akkor sincs semmi probléma, hogyha nincs plazmavágód, hiszen nyilván ugyanezt sarokcsiszolóval, meg egy vékony vágókoronggal is meg lehet oldani. Én nyilván azért ezzel csinálom, mert nálam van itt, de alapvetően ezeket, hogy én mit mivel csinálok, azt mindig érdemes úgy kezelni, hogy átkonvertálod a saját lehetőségeidre, az otthoni műhelyedben rendelkezésre álló gépekre, hiszen nyilván egy egyszerűbb műhelyben is ugyanilyen jól meg lehet csinálni. Ja, és egyébként ilyenkor jön jól egy olyan pajzs, aminek van direkt plazmavágó állása, mert a plazmavágásnak az íve nem annyira fényes, mint a hegesztésé, és ezért a normál pajzsokon keresztül, ahol ugye legkisebbre, körülbelül 9-esre tudod levenni a sötétséget, az már lehet, hogy túl sötét, és nem látod rendesen a munkadarabot, ennek viszont lehet 5-től 9-ig is állítani, és ilyenkor mondjuk egy 5-ös beállítás az pont jó ehhez. Mivel ez a 2 darabot ugye egyforma alakúra kell csinálni, meg utána ugyanolyan helyen is kell kifúrni, ezért egyszerűbb, hogyha a 2-t együtt kezelem ezentúl, ezért most ezzel a patentfogóval összefogom őket, és néhány pöttyel megpöttyintem a hegesztővel, amit majd utána le fogok róla köszörülni, de addig egyben tartja, és akkor így
az éves leköszörülést, meg a lyukak kifúrását is egyszerre meg tudom csinálni a kettőn. Rá kell rajzolni magát, ezt az ívet. Akkor egy ide próba. Ugye, ide kell, hogy illeszkedjen. Oda oké. És akkor erről beszéltem, hogyha így fölülről nézzük, akkor az, hogy itt egy ilyen szögben áll ez az oldala a vasnak, ez garantálja azt, látod, hogy a motor így hátrafelé a motorhoz tengelyével párhuzamos a széle. Na. Szóval a forma jó, a forma ide is jó, most jön az, hogy belejelöljük a lyukaknak a helyét, és akkor kifúrjuk, és utána meg már majd ide lehet próbálni, hogy illeszkedik-e. És mivel a papírra már feljelöltem korábban a furatoknak a helyét, ezért ezzel a narancssárga ceruzával itt fel tudom rá jelölni. Ezeken a lyukakon keresztül. És mint mindig érdemes ütni bele egy ilyen pontozóval egy pöttyöt, azért, hogy utána a fúrónak a hegye a megfelelő helyre találjon be. Na, behoztam egy csavart a motorból, mivel 8 mm-es átmérőjű menetről van szó, ezért egy 8,5 millis furatot fogunk készíteni, hogyha a megfelelő helyre sikerül eltalálni, akkor ez tulajdonképpen elég. Hát hogyha esetleg a furat nem a tökéletes helyen van, akkor lehet, hogy majd még egy picit nagyobbra kell venni a furat méreteket, hogy ott a helyére illeszkedjen. Egy ilyen gépsatuba befogtam a munkadarabot, ez a legegyszerűbb, meg a legbiztonságosabb az ilyen oszlopos fúrógépeknél, és akkor először mondjuk egy 5,5-essel előfúrunk, és akkor a második menetben pedig megküldjük a 8,5-essel. Nem lehet elégszer hangsúlyozni, hogy védőfelszerelést mindig viselj. Na, oda próbáltam a motorhoz, meg bele is raktam a két csavart, és szerencsére sikerült egyből a megfelelő helyre fúrni a lyukakat, meg ezeket az íveket is úgy leköszörölni, hogy tök jól illeszkedik a helyére. Most az van, hogy a fúrás után a fúróolajat egy féktisztítóval lepucoljuk róla, és akkor utána
kezdünk foglalkozni magával a tartószerkezettel. Ja, meg persze ezt ugye a 2 hegesztőpöttyöt leköszörülöm róla, és akkor szétvesszük, hiszen ugye ez 2 darab. Na itt van, felraktam a 2 vasat, amit eddig csináltunk, és akkor mutatom, hogy ugye ez valahogy így fogja tartani a konzolt. Itt most azt kell meghatározni, hogy eleve itt ez milyen szögbe kell így fölfelé álljon, hogy a doboz a hátsó lámpát ne takarja el, tehát nagyjából itt ez a szög jó lehet, mert akkor itt idáig már feljön olyan magasra, hogy a lámpa a doboz alatt látszani fog, és akkor itt azt is meghatározom, hogy hol kell majd egy törést csinálni ebbe az árcelvénybe, itt bevágni, és itt hátrafelé pedig lesz egy ilyen vízszintes része, ami maga a doboztartó rész lesz. Ide csinálunk majd bele egy törést, tehát pontosabban így. Itt ki kell vágni az anyagból, és akkor picit meg kell hajlítani úgy, hogy innentől vízszintesen álljon, és akkor nyilván ebből a vasból 2 darab kell, meg majd mindjárt itt azt megmérjük, hogy a platni, amit rárakunk, az milyen hosszú, hogy ennek a vízszintes szakasznak milyen hosszúnak kell lenni. Na itt van a platni, ugye ezt kell majd tartania, ez egy GV ilyen szabványos doboztartó platni, egy GV műanyag doboza van a Gabinak is. Na és akkor itt van, és akkor ugye ez lesz a vízszintes rész, és akkor az, hát kb. Ez a hossz, amit bejelöltem, ez jó is, mert látod, ezen a lyukacsos részen lehet felfogatni. Így kb. Ilyen szélesen lesz a motoron, kicsit szélesebb, mint a platni, mert ugye így adja ki, és hát ezen meg ugye itt vannak a legtávolabbi rögzítési pontok, tehát annál végül is nem kell, hogy hosszabb legyen ez a tartó, tehát az a jel az egy kicsit sok, ahova raktam egy picit visszább, ha ideig tart, az már biztos, hogy elég. Most átjelölöm ezeket a másikra is, aztán akkor itt csinálunk egy bevágást, meghajlítjuk, és akkor azt, hogy az pontosan milyen szög legyen, azt majd még ott a motor mellett próbálgatva beállítjuk, hogy a motoron hogyan fog vízszintesen állni ez a doboztartós rész, és ennek milyen szögbe kell hozzá képest állnia. Back to see my girl. One thin white line
most jön az, hogy ezeket a kifúrt vasakat ráhegesztjük. Itt már összejelöltem a motoron, oda jelöltem, ezt 1-es számmal jelöltem, a másik oldalit a 2-essel, meg azt a szöget is itt megrajzoltam odafogva a motor mellé ezt a vasat, hogy milyen szögbe kell ezt idehegeszteni, úgyhogy most ezt ide pöttyintem, aztán megint a motorhoz oda viszem, oda mérem, és utána készre hegesztem, és akkor a másikat ugyanígy. Na, felraktam a motorra, hát látod, így néz ki, így nyúlik hátrafelé, és akkor körülbelül így lesz rajta a platni. De ahhoz, hogy ezt ugye fel lehessen rá szerelni, ahhoz ide keresztbe kell 2 összekötőt rakni. Ráadásul ez fogja ugye egy egységes szerkezetként tartani az egészet, és ehhez szükséges ugye ez a 25x3-as laposvas, ami ide 2 helyre bejön közé, ide kell egyszer egy ekkora darab, meg ide kell egy ekkora darab, ezeket azt mondja, ezeket ide levágom, és ide közébe hegesztjük. Hát ez mindig ilyen macera, amikor egy ilyen egyedi terméket, egy méretre készült, formára készült terméket csinálsz, akkor mindig ilyen macera, hogy nem tudom hányszor oda kell próbálni. Ugye most megint leszettem a motorról, a levágott laposvas darabokkal összeállítottam. Itt ellenőriztem, hogy a derékszögek azok derékszögek, és akkor itt néhány helyen megpöttyintem, és akkor megint vissza kell vinni a motorhoz, oda próbálni, hogy biztos, hogy minden stimmel-e, biztos, hogy minden jól áll-e, akkor még lehet rajta hajlítani, hogy minden a megfelelő szögbe álljon, vagy ha kell, akkor elvágni és újra hegeszteni, mert ilyenkor hát nyilván lehetne valamilyen módon ilyen 3D lézerszkennerrel levenni a pontos 3D elhelyezkedését mindennek, de hát nyilván ezt ilyen barkács körülmények között nem tudod megtenni, ezért így tud működni, hogy folyton próbálgatni kell, folyton oda próbálni, és a végére fog összeállni a megfelelő, mindenhol illeszkedő forma, úgyhogy most néhány pötty, aztán újra próba. Na, már harmadszor jövök vissza, és 3-szor igazítottam rajta. Na most már kezd úgy nagyjából illeszkedni. 2-szer már itt leszettem, és egy nagyon picit ilyen 1 mm-eket kellett arrébb rakni. De most úgy tűnik, hogy most oké. Néz ki, hogy a csavarok is a helyükre találnak. Közben meg egyébként érdekes, hogy ilyenkor nyár elején folyton itt fölöttünk gyakorlatoznak a rendőrségi helikopterekkel. Biztos hallod. Na jó.
Most ez így oké, és akkor most kell fixre hegeszteni mindkét oldalon úgy, hogy ne torzuljon el, hanem ugyanebbe a szögbe ugyanígy álljon minden a hegesztés végére is. És most pedig megnézzük, hogy erre a kereszttartókra, amivel itt összekötöttük az ágyszelvényeket, erre hova kell lyukat fúrni. Ezt úgy tudjuk majd meghatározni, hogy így ráteszem ezt a platonit, és akkor ugye látod, ez egy ilyen lyukacsos dolog, és akkor megnézzük, hogy pont ennek a vasnak a vonalában hova érdemes lyukat fúrni, úgyhogy át tudjuk csavarozni. Az a helyzet, hogy ezt a hátsó összekötőt nem egészen jó helyre raktam, ugyanis ezt a platnit hátrébb a motorhoz közelebb nem tudom rakni, mert akkor az ülést, amikor fönt van a csomagtartó, nem lehetne levenni, mert itt nem fér neki hátul. Ezért ebben a pozícióban kell felraknom, így viszont ugye ez a hátsó vas, ez túl hátul van, nem tudom egyik lyukon keresztül sem átcsavarozni, ezért vágtam két ilyen kis kvázi négyzetet még lapos vasból, és azt ide rá fogom hegeszteni, és akkor azon lesz majd a lyuk ide a megfelelő helyre oda rá fogom hegeszteni, és akkor az alsó sorba pedig itt át tudom majd jelölni, úgyhogy ezeket most először ide felrakom, ezt így kb. Egyenesen beállítom, és akkor ide megjelölöm, hogy hova kell felrakni ezt a két vasat. Ugye, így ide. Na, hol a másik? Ja, itt. A másikat pedig ide. És hát a jó kis hegesztő mágnes, ennél a munkánál még nem is használtam, de igazából nagyon sok esetben nagyon jól jön, amikor valamihez átmenetileg oda kell rögzíteni. Itt is. Ezzel így ide fogjuk szépen. A látható részekről, meg itt a fölül a tetején, ahol felfekszik rá a platni, ott le sarokcsiszolóztam a kiálló hegesztési varratokat, meg oldalt, meg alul, ahol látszani fog. Most pedig a platninak a lyukain keresztül följelölöm, hogy hova kell a furatot készíteni a rögzítő csavarok számára. És akkor ezt most át kell jelölni a túlsó oldalára, mert így megfordítva fogom tudni a géppel kifúrni.
Na és hát elvileg kész csoda, de kész vagyunk, ha minden igaz. Most az jön, hogy féktisztítóval ismét lemosom az egészet. Egyrészt, mert éppen most a fúrásnál olajat fújtam rá, másrészt meg amúgy is a zárt szelvény gyártása után egy vékony olaj réteg kerül rá, hogy ne rozsdásodjon meg a gyártási folyamat során is használnak olajat. A lényeg, hogy festés előtt ezt le kell tisztítani róla, mint mindig, aztán utána meg lefújjuk feketére. It's half full. I got 100 miles to go before we get back to see my girl. One thin white line on a smiley road. 40 days I've been all alone. Dragging my heart all across. Na hát mára ennyit. Egy olyan körülbelül 8 órát voltam el vele itt a műhelyben, de az a helyzet, hogy amikor videót is csinálok valamiről, akkor mindig legalább kétszer annyi ideig tart, mert folyton állítgatni kell a kamerát, meg kitalálni a különböző beállításokat, meg stb. Úgyhogy szerintem, hogyha csak ezt csináltam volna, akkor maximum egy ilyen 4 óra alatt ez meg lenne. Ez szerintem baromi jó ahhoz képest, hogy egy 40 000 forintos bolti csomagtartót váltok ki vele. Majd meg kell várni, hogy megszáradjon, azt írja a festéknek az útmutatója, hogy 24 óra, úgyhogy holnap délután, ha minden jól megy, akkor fel is szereljük, rárakom a dobozt is, és akkor meglátjuk, hogy milyen is lett igazából. Na, eljött a másnap, itt van a csomagtartó, lefestettem, meg a végébe beleütöttem a kis zárt szelvény végdugókat, ugye hát nyilván 4 vége van mindegyikbe. Egyet nyomtam, ez kb. Ilyen 50 forint darabja a 20x20-as zárt szelvénybe való, teljesen jól lezárja a végét, így passzol ide a helyére, és amit még nem mutattam meg, de mondtam az elején, hogy miért kellett ez a sok alátét. Nos, hát azért, mert itt látod, a 3 lyukba benne van, de egyből kiszedtem, hogy megmutassam. Itt ez egy műanyag burkolat, és ott belül egy szinten lejjebb van maga a fém motorváz, amihez hozzá kell csavarozni, viszont hogyha csak ide az alátétek nélkül rátenném a csomagtartót, akkor erre a műanyag burkolatra ülne fel, és ez lehet, hogy megrepedne, hogyha hozzáhúznám, és így tulajdonképpen ez a lyukanként 3 alátét, ez ilyen távtartóként működik, és így a terhet az alátét fogja viselni, nem pedig ez a műanyag burkolat, amikor így lehúzom hozzá a csomagtartót. No, és akkor a csomagtartót feltesszük a helyére. Hozzá úgy, hogy egy alátétet is teszünk alá, minden csavarnak. Szokás szerint az utasítás, hogy legyen elég erősen meghúzva, de agyon nem kell hozni. Egyrészt nem fog nagy súlyt viselni, másrészt pedig nehogy sérüljön a menet például a vázba, mert akkor azt elég nagy szívás lenne utána javítani. Na, hát ez nagyon fix. Na most jön az, hogy ezt a platnit felrakjuk a csomagtartóra, hogy utána a dobozt is rá lehessen rakni. Ezt ugye 4 csavar fogja tartani, ennek itt az aljában, az alján alul van a csavarokon egy önzáró anya. Ez egyébként egy ilyen szabványos Givi dobozokhoz járó platni, erre mindenféle ilyen dobozt fel lehet rakni. És ugye mivel eleve
a csomagtartóra, vagy hát erre a doboztartó konzolra úgy fúrtuk ki a 4 lyukat, hogy azok a megfelelő helyen legyenek, így azok a megfelelő helyen vannak. Úgyhogy könnyű a dolgunk. Az ülés vissza a helyére, és akkor végül a doboz. Szerintem egyáltalán nem néz ki rajta rosszul. Igazság szerint pont megfelel az elképzeléseimnek. Én úgy gondolom, hogy ezt a 2-3 ezer forintot, meg ezt az egy napot, amit rászántam, bőven megérte, és ráadásul minden ilyen munka, amit elvégzel magadnak, tapasztalatszerzésnek is nagyon jó, hiszen olyan dolgokat próbálsz ki, amit esetleg előtte még nem. Úgyhogy remélem, hogy nektek is hasznos volt ez a videó. Hogyha tetszett, amit a mai napon csináltam, akkor szokás szerint kérek egy lájkot, iratkozz fel, ha még nem vagy, és találkozunk legközelebb. Sziasztok! I got 100 miles to go before I get back to see my girl.